nem csak filmen. Az idei karácsony egyik várhatóan legkedveltebb ajándéka lesz a Novoplast szövetkezet társasjátéka, amelyben a játékosok a film történetét eleveníthetik fel, beleérhetik magukat kedvenc hőseik izgalmas kalandjaiba. Sikerül-e nektek is kiszabadítanotok Leia hercegnőt? Próbáljátok meg! És most jönnek a képregények. Miért rajzoltak képregények? Szeretjük a tudományos fantasztikumot, és így gondolatainkat is közölni tudjuk az emberekkel, hogyha lerajzoljuk ilyen képregényekben. Nagyon szépek például a csillagot. Hogyan tudtatok megoldani a csillagozást? Először a karikákat megrajzoltuk, de nagyon sokáig tartott, még a hátteret is a feketével meg lehetett csinálni, és utána sárgával a csillagokat. Itt ugye egy űri jelenet van. Ez arról szól, hogy megtámadják az űrhajót, és nem mesélni el? Egy fiatal pilótát az űrbe küldetéssel kiküldik, a csapatát elpusztítják, és csak ketten élik túl a csatát, és ők ketten egy bolygóra leszállnak, hogy új embereket találjanak az expedíciójukhoz, és ekkor találkoznak egy ninjával, egy kis lényel, az űrben, amikor visszaérnek az űrbe, akkor egy nővel és egy férfivel, két másik pilótával, és később egy varázslóval, és tulajdonképpen azért indult ez az expedíció nekik, hogy az volt a céljuk, hogy egy kereskedelmi járatot keressenek meg, amelyet valahol az űr mélyében megtámadtak. Ekkor kiderül, hogy ezt egy ilyen barbár világ támadta meg. A varázsló segítségével feltámasztanak egy barbár harcost, és így elindulnak megtámadni ezt a barbár világot, és így megtámadják és elpusztítják őket, és megmentik a bolygókat. És melyiket találtak ki ezt a bonyolult történetet? Te találod ki a történetet, és te rajzolod? Én terveztem, és én pedig rajzoltam. Te rajzolod. Téged hogy hívnak? Szilágyi Gábor. És téged? Szilágyi Tamás. És téged? Barney.